A Juhász Gyula Református Gimnázium torna termében edzenek a Makó Búdó Klub kickboxosai. Ez az egyik legrégebbi szakosztály, amely működik városunkban. Hát túl sokan nem vagyunk, olyan 30 körüli a létszám, de ez állandóan változik, ugye a betegségek, iskola, meg egyéb más dolgok ma is, ugye hogy hétfőn 5:30-tól van edzés, ez elég korai időpont. Szerda péntök az más, mert hogy 5:30-tól egy órával később tudunk kezdeni, az azért valamivel jobb. Hát akkor kikaltottják, hát most azt kell mondjam, hogy óvodás korúak is vannak, habár annak idején mindig mondtam, hogy 6 év kor alatt nem nagyon foglalkozok, de most az egyik barátom, Geragyoci, aki a tékvandósokat is oktatja, az ő fia is itt van nálam, mert hogy más a környezet, és ugye másként tud vele foglalkozni, vagy esetleg éppen se, hogy mert szórakozik csak a srác. Itt most azért be van fogva, ügyes, hát majd meglátjuk, mire lesz elég. Óvodások korúaktól kezdve az általános iskola, középiskola, ugye a tavalyi versenyző gárda, nevezetesen Vörös Attila, aki aranyelvényes ifjúsági sportoló, kadett 2-be, Makó Evelin, ugye a lányom az aranyelvényes ifjúsági sportoló és nemzetközi sportoló minősítést épp most kapták meg. Azon túl még Tombász Tíme, a kiváló felnőtt sportoló kitüntetést most kapták meg. És ugye itt vannak a legkisebbek, a legnagyobbak, ez milyen előnnyel vagy esetleg hátránnyal jár, hogy mindenkit egy időpontban egyszerre edz? Csak hátránya van. Sajnos ugye a kicsikkel egész másképp kell foglalkozni, mert nem tudod lekötni 5-10 percnél tovább őket egy valamilyen gyakorlattal. Meg kell szokják. Annyiból meg jobb, hogy ugye annak idején bezuhant ide egy kis srác, és aztán ugye ezt megszeppenve, mondjuk Nacsa Dani sírások voltak vége, az anyukájának itt kellett ülni végig, de itt most megszokják ezt a légkört, és azt belenőnek ebbe. A hátránya, mondom, kimondottan csak az, hogy másként kell foglalkozni velük, mert ugye mást igényelnek, más a gyakorlat, kombinációkat még nem tudják úgy csinálni, játékosan kell velük foglalkozni, több szünet kell, megpróbáljuk megoldani így. És akkor túl vagyunk itt a nyújtáson, hogyha jól láttam, hogyan fog az edzés tovább kinézni, és egyébként hogy néz ki egy kickbox edzés? Egy általános bemelegítés, után nyújtás, lazítás, lazítás, nyújtás. Mikor, hogy milyen jellegű, most konkrétan alapozó időszakot élünk át. Múlt hét, meg előtte való hét azért fizikai erőlétek garmada volt. Kesztyűt nem használtunk, lábvédőt, semmiféle védőfelszer, és itt a bordásfal, a kötelezés, vannak ilyen speciális gumiszalagok, izomerősítések, tolózkodástól kezdve, húzózkodás, kötélre, azt már mondtam, fekvőtámasz rengeteg, fölülés, több 100 000 mondhatom, jó, nem egy hét alatt, hanem természetesen az egész évben, mert mindig vissza kell térjünk ugye az erőlét megalapozásához. Most kezdjük el a technikai dolgokat, tulajdonképpen múlt hét péntök óta, ott már egy pici bunyó is volt, mert szeretném, hogyha belelazulnak a saját élményeikbe a bunyóba, mert azért járnak, mert szeretnek bunyózni, nem azért, mert hogy fekvőtámasz, mert az csak ugye vele járó plusz munka. Hát most kezdjük el majd a technikai részét, a technikai rész után ugye most még nem csináljuk a konkrét speciális gyakorlatokat, hanem a technikai megerősítés, ami az izmoknak a memóriájába, hogy visszaépíteni ezeket a gyakorlatokat erőbe. A végére szoktunk, mondom, bunyózni, hogy azért összekössük ezeket a dolgokat, nem versenyzői szintre hozva, hanem az, hogy a kombinációk folyamatosan történjenek egymás után. Mi light, kick lightra készülünk inkább, abból tudunk szemikontakt, ami az a point fighting, ott csinálni, és a végére most ma majd tervezünk egy kis erőlétet, hogy azért az azért maradjon. És hogy mondtad, a legfontosabb azért mégiscsak a küzdelem. Az elmúlt időszakban milyen versenyeken vetetek részt, és mik várhatók itt a közeljövőben? Hú, hát nagyon sok verseny volt ugye tavaly. Az év elején volt a Makó Búdó Klubnak a megrendezésében volt egy harcművészeti torna, amit most is megrendezünk a Búdó Klubnak a 25 éves évfordulóján. Nevezetesen február 15-én úgy tudom, hogy az Almási Általános Iskolának a tornacsarnokában lesz. Volt a Diákolimpia, most is az lesz, most Csepele lesz. Diákolimpia után a szoros következő verseny a Szegedi Világkupa, minden évben megrendezik. Nagyon készülünk rá, utána lesznek a
utánpótlás válogatott verseny, ami a Esztergomba lesz, ahol kiderül, hogy kimegy a Riminibe lesz a utánpótlás világbajnokság. Hát meglátjuk, reméljük, hogy itt egy emberre számítok, aki esetleg kijut, mert már ugye Evelyn túl van ezen a korcsoporton. Vörös Attilában reménykedünk, hogy mindent, hát meg is fog tenni mindent. Fölnőtt Európa bajnokság lesz Mariborba. Meglátjuk, hogy mit tudunk elérni a jövőre. Annyit mondjuk még, akik csatlakozhatnak és hogyan hozzátok? Hát a 6 évtől bárki, 6 évtől tulajdonképpen kortalan a dolog, mert én is már 50 fölött vagyok, lehet vígan csinálni, azon túl még ugye a kickbox megalapítója, ő is most 70 évet töltötte, és a mai napig is aktív, nem versenyző, hanem aktív sportolóként bizony ott van a ringben és csinálgatja.